fekszem, szemhéjaimon pihen a napsugár, titkokat suttog a nád, és a víz fel-fel kacag a stég deszkái közül. Nagyon szeretek itt lenni. Pecató. A tófarok dűlőben, hol békarok kaperget, a kis tóvá duzzasztott vízen zakatolt bia két malma közül az egyik, az alsó. Közelében házacskák épültek. A kicsingátas malmok ideje az 1800-as évek végére lejárt. Így a vízszabályozás a biai malmokat se kímélte, megszűntek, köveik beépültek a környék házaiba. Az alsó malomtó kiszáradt, elzsombékosodott. A helyén azonban új tavat duzzasztott a horgász szenvedély. 1956-ban a Biatorbágyi Sporthorgász Egyesület megépítette a zsilipés gátrendszert, pihenőre bírva ezzel a bent a patakot. A Bentapatak a környék legjelentősebb vízfolyása, jó néhány patakocskát sodor magával, míg a Dunába tér. Számos tavat táplál útja során, nekünk a legszebb közülük a régi Alsómalom tóhelyén csillogó, erdők ölelte Pecató. A felparcellázott nyaralótelkeken, ma már családi házakkal, Biatorbágy új városrésze épül, régmúlt időket is idézve. A 19. századi kataszteri térképek szerint 5 utca már akkoriban is létezett. A tó igazi közösséget gyűjtött maga köré. Az itt élők szívesen hallgatják Locsi Fecsi meséit természetről, időt örlő malmokról.